Sziasztok, üdvözlök mindenkit a legújabb videóban. Hát gondolkodtam, nem tudtam, hogy milyen videót csináljak. Mert tehát már ugye van 6 videónk, ebből majdnem az összeset Kristóf vette fel, és gondoltam, én is veszek már fel egyet. Ez a Euro Truck Simulator. És én csinálnék fél órás videót is, de nem tudok, mert nem tudok. Hát mert 15 percnél többet nem tudok feltölteni, bár lehet ebből az lesz, hogy ketté vágom. Mint ahogy a Dungeon Defenders-ben volt. Ott is ugye 20 perces volt egy ilyen cucc. Várjunk most, na. Na most izére van beállítva az irányítás. Mi erre? Billentyűzet, de csak billentyűzet most. Mert nem tudom, minek állítottam be olyanra. Hát erről a játékról tudni kell, hogy ki szeret így vezetni, meg ilyesmi, az ezzel nem fog unatkozni. Ez egy szimulátor, úgyhogy ha nem érdekel, hogy itt én megyek, akkor ne is nézzétek, mert unni fogjátok. És valamit át kéne rakni. Árnyék minős, hát nem tudom mit rakjak át. Nem tudom mi ez. Ez nem tudom. Jó, az így. Hol van az árnyék? Alacsony. Jó van, meg vagyunk. Bazd meg, átmentem a piroson. Így jártam. Hát amúgy közben megy a zene, beállítottam egy ilyen rádiót. De azért nem veszem a játék hangját, mert ezen a rádión olyan zenék mennek, ami jogsértő lehet a YouTube számára, jaj. Amúgy ezt nem értem, hogyha felhasználok egy videót, mint például most nem tudom milyen zene megy, de az előbb ment a Shakira vagy ki a franc, akkor az most miért baj, hogy én belerakom a videómba? Az olyan, mintha én hirdetném, nem? Vagy hát nem hirdetném, hát annyira nem hirdetem, de most annyira miért zavarja őket? Ezt nem értem, ez olyan hülyeség. És ez főleg gondolom hát mikor partner valaki, akkor szar. És nem tudom, hogy veszi-e. Nem tudom, hogy nézzem meg. Azt nem biztos veszi. Itt kevesebb az FPS-em, mint úgy. Jó van, veszi. Ha nem veszi, akkor így jártam. Szóval nem tudom mikor kezdtem a videót, már 4 perce. Még 1 óra még odaérek a cuccoshoz, de az kb. Olyan 5 perc így valóságban, vagy egy picit több. De én hosszabb videót akarok. Hát igen. Néztem a YouTube-ot, hát sajnos nem nagyon iratkoztatok át hozzánk, vagy hát az új csatornára. Összesen 6 ember, ami hát na, nem túl sok sajnos. Hát aki átiratkozott, annak köszönjük. Megköszönöm szépen, mert végül is rólam iratkoztatok át. Mert Kristóf az ő csatornáján nem is csinál videót, meg 34 feliratkozója van. De hát nekem is van 120. De hát ebből
Hát, na, ebből olyan 20-hoz igaz, 20 aki néz esetleg, de max 30. Úgyhogy jó lenne, az 10 feliratkozónk meg lenne már március, mondjuk erre a hétre, mert ugye és március 14-e van, holnap lesz 15-e, és hát jó lenne, ha ezen a héten még 17-ig, vasárnapig meg lenne mondjuk a 10, én annak személy szerint örülnék. Hát de majd múlik, telik az idő, és reméljük, hogy majd valami lesz változás, hát hogy iratkoztak vagy nem, hát. Amúgy játékhoz visszatérve, én ezt a stílusú utakat, tehát ezt a egysávos, hogy nem mehetek ide jobbra még, mert ott ugye nem, mert tehát nem ilyen autópályás a út. Én ezt azért szeretem jobban, mert ilyen kicsit jobb. Valamit ilyen természetesebb lenne. Ebben a játékban szinte aki ismeri és játszik vele, kb. A játék 70%-a ilyen autópályákból áll. És hát na. Hát én ilyen úton jobban szeretek menni, mint azon a sima, vagy nem sima, hanem a autópályán. Most előzni fogok, azt figyeljtek, ezért ilyen a kamionnal. Meg én annak örülnék, bazzeg lassítani kéne. Jaj, szóval az lenne jó, hogy ez a játék kicsit realistább lenne. Realista, hát ezt lehet hülyén mondtam. Tehát mint a valóságban lenne. Ezt úgy gondolom, vagy úgy értem, hogy nem tudom, mit akarok mondani. Tehát be kéne menni a falukba, mert mondjuk ha megnézzük a valóságba, azért a teherautók átmennek a városokon, nem teljesen a városon, hanem a város mellett, így, tehát majdnem belemegy. Meg nem lenne olyan könnyű menni, szóval nem tudom, mint az lenne jó, hogyha lenne ilyen baleset, nem csak én okoznám, mert általában csak mi tudjuk okozni, az a játékos. De az sem nagyon sűrű. Csak akkor, hogyha max nem vagy valami jó játékos. És hát igen, ezek hiányoznak szerintem a játékból. Az egyhez képest ez annyival jobb, hogy itt azért jobb alsó sorokban az a radarszar, meg a mit tudom én még mi, azért ez a grafika is elég szép lett. Mondjuk 2012-ben, mert ugye akkor jött ki ez. Már ilyen grafika már azért hát ilyet vár el az ember. Ó, van, neki ütköztem. Hát igen, most ez a grafika így a videó miatt olyan alacsony és közepes között van, de amúgy meg közepesen el tudok vele játszani. Magason már nem. Igen. De ebbe is hát több valóságos cuccot rakhattak volna bele. A második rész légtére, vagy hogy mondjam ezt. Az első rész is jó volt, de most olyan, mintha kb. Ugyanazt megcsinálták volna. Szerintem egy kicsit olyasmi a beütés. Hát, na beértünk. És nem fejlődtünk. Kielégítő. Na oké. Egy kicsi levonás. Ha menjünk, akkor bevállalok egy olyan fuvart, ami nem is olyan hosszú, tehát nem tart olyan fél óráig, nem is tart azért 5 percig.
Hát... Biztos lehet adni. Út hossza. Ez elég közel van egymáshoz. Nem tudom. Milyen kocsi ez? Hol írja, hogy milyen kocsival vagyunk? Majd menjünk Scania-val. Csak a Scania sorsolja be, vagy mi a szar. Ezzel mehetnénk, ezen a csomagolt élelmiszerrel még nem is jártam. Meg ez jó, most 5000 kapok, és nem hosszú pálya. Vagy nem valami hosszú az út hossza. Na jó, ezt jól megmondtam, nem valami hosszú az út hossza. Hát ez olyan 10 percig fog tartani, 10-15 percig ez a rakomány leszállítása. Most egy Scania, ja, Scania. Hát miért magyar cuccban is lehet látni. Tehát magyar buszt. Azért mondjuk MON is lehet látni. Így jártam. Átmentem a pirosan. Ez olyan, mint a magyar forgalom, átmész a narancssárgán. Vagy tudod, ott van narancssárga. És épp, hogy átmész a piroson, már büntetnek. Hát, itt is, hát itt azért nem. Átmész a piroson, még 1-2 másodperc. Piros van és 1-2 másodperc múlva mész át, akkor még nem, de 5 másodperc múlva akkor már azért megbüntetnek. Na most itt átmennék, akkor levonna. Bam. 5 óra. Már az érkezési idő körülbelül. Befordulunk jobbra, ugye a városban sokkal kevesebb az FPS-en, mint kint az erdő mellett, még az autópályán, mert hát itt részletesebb a játék. Fasz. Szom. Menjünk közelebb. Ezért láthatjátok, sokkal részletesebb, itt vannak fák, mondjuk kint vidéken, vagy mi ez, autópályán is, csak hát itt épületek, meg ilyesmi. Na. Jó, indulhatunk. Pám. Éles kanyar. Szép táj, de ha így forgatom, akkor elég élent van az FPS-en. Jaj, nem figyeltem oda, jó, most már mindegy. Most már, hogyha átmentem, akkor nem fogok visszamenni. Hát igen, erre figyelni kell, hogy ne menjek arra piroson. Kimehetnénk ebből a városból, mert már az FPS. Basszasz, nem tudom mennyi, nem látom, de 20-nál biztos nincs több. Kicsit gyorsan megyek, nem? Megvárjuk, még elmegy. Menjél, öcsém. Aj, te is arra mész. Akkor menjél már. Skodákat viszi, ha jól látom. Ki lesz a gyorsabb? Oh. És ez az olyan úton megyünk, ami ilyen egysávos, tehát olyan, amilyen most vagyok. Nem tudom meddig fog tartani, de azért még ott a térképen látni, hogy egy ideig ilyen kacskaringós lesz. Na itt már meglehetősen több az FPS-en. Egy 10-zel biztos. Na, előzni nem tudok, vagy hát nem akarok.